következő lépésnek a vízszintes vezérsíkot fogjuk összerakni. Ugye itt föl van gravírozva nektek papírlapon lesz, arra nagyon figyelni kell, hogy legyen ragasztva a papírlap valami kemény tárgyra, lapra, mindegy egyenes lapra legyen leragasztva a papírlap. Vízszintes vezérsík építése következik. Itt a videóban majd többféle verziót fogtok látni. Az építésében azt kövessétek, amit mutatok, de hogyha azt látjátok, hogy például ez az alkatrész nem így néz ki, az a további fejlesztéseknek az eredménye. Amiben különbözni fog a videóban látottakkal, mert ugye fóliázásnál jött ki ez a probléma, hogy ide I jelű, illetve van két J jelű kis rétegelt lemez, ilyen kis micurka-picurka. Ez azt a célt szolgálja, hogy amikor fóliázzuk, akkor ezeknél a könnyítéseknél itt olyan gyenge az anyag, hogy fóliázás során itt megreped, összehúzódik, tehát nem lesz jó a végeredményünk. És ezzel a kis rétegelt lemezekkel pedig a vastag, itt ugye úgy van vágva, az egyik fele vastagabb, ilyen ék alakú, az I jelűeket berakjuk ide, be fogjuk ragasztani, a J az pedig a két szélére fog kerülni, és ide kell majd ezeket beragasztani, és segíteni fog a csiszolásban is, valamennyit ugye el fogunk belőle csiszolni, és nem fogja engedni, hogy összerottyanjon az anyagfóliázásnál, tehát ez a különbség a videóban látható vezérsík között és ez között, illetve ez össze van ragasztva, itt megnézi a videón, hogy megnézitek a videón, akkor itt gravír van. Az előző verzión itt át van vágva, és külön kell hozzáragasztani, de ha valaki úgy szeretné megépíteni, mint az eredetit, nem balanszvezérsíkkal, akkor itt el kell vágni, de nem hiszem, hogy lesz olyan próbálkozó, aki úgy csinálná, tehát itt most egybe van, meg van jelölve gravírra, hogy ott lehet elvágni, ha szeretnétek. És a következő lépésként akkor vegyük le a mozgó részeket, és kezdjük el beragasztani az I és a J jelű alkatrészeket a helyére. Kezdjük, hogy fölragasztjuk a bordákat, de nem az első bordával fogunk kezdeni, hanem a 10-es bordával, és mindig a kilépő éléhez illesztjük a bordá letörő füleknek a végét. És alumíniumcsövet, a 20 centiset kell előkészíteni, illetve alumíniumcső 20 centi, a fenyőléc 32 centis. Az lesz ott benne. Csinálva lehetett volna kint, vékonyabb léccel, mert a Pali bácsi ezt így tervezte meg, de amúgy nem rossz, működik. Nagyon óvatosan kell építeni, balzából vannak a bordák, kivéve a végborda, úgyhogy nagy elővigyázatossággal építsétek, nehogy eltörjön valami. Ja. Kettőt meg lehet előre kenni, vagy beragasztózni, de többet ne, és itt a végénél illesztem. Így. Jöhet a következő, a 9-es. Ne nagyon nyomjátok meg, mert összeroppanhat. Felragasztottuk a bordákat. Ugye videóban majd azt fogjátok látni a továbbiakban, hogy ez balzával van. Ezt kicseréltem rétegelt lemezre, mert sebészi kezek kellenek hozzá, hogy ne törjenek össze. Tehát ilyen 10 grammos különbség, vagy még annyi se, vagy 5 összességében. Tehát ezek ugye most rétegeltből vannak, ezeket fölragasztjátok a megfelelő helyre, úgy, hogy a letörő lábak azok a végénél legyenek illesztve. Tehát itt legyenek illesztve, az a lényeg. Utána pedig összeragasztjátok ezt a belépőjelt ebben a kis V jelű ívvel. Ugye itt más a szálirány, azért nincs egy bevágva, mert itt könnyen eltölt az előzőekben, az is elhúzza a fóliázáskor. Hogyha az megvan, akkor ugye méretre vágtok egy fenyőlécet, ami ide fog kerülni, így teljesen a végéig, úgy mérjétek le, és amikor behelyezitek, akkor itt teljesen szintben legyen, mert ugye ide fog kerülni tehát ide fog kerülni, de viszont ezt csak a legvégén, nem szabad fölragasztani, majd a legvégén fogjuk föltenni, és azt is fogjátok majd akkor érteni, hogy miért. Tehát most a balzát fölragasztjuk a rétegeltre, mindkettőt így,
hogy meg legyen mindegyiknek a párja. Ugye ezek föl vannak ragasztva, időközben megkötött a kilépője, már eleve egy sokkal masszívabb valamit kaptunk, egy ekkora erőnél, hogy így megnyomod, akkor el is törne, hogyha nem lennének benne ezek, ezért lett ez így átalakítva. Tehát, hogyha ezzel megvagyunk, és levágtuk a fenyőlécünket méretre, nagyon fontos, hogy ez legyen megcsiszolva, hogy sima legyen a felülete, azért, mert ezt itt be kell tolnunk, és hogyha egy sorjázott, nem gyalult léc, vagy egy picit sorja van rajta, akkor ezt nem tudjuk megtenni. Tehát ezt ide betoljuk, főleg akkor, hogyha van egy kis eltérésünk. Így. Itt majd segíteni kell, hogy ne törjük el a bordát. Tehát ezért érdemes jól megcsiszolni. Hoppá, nem is sikerült. Mikor betoltuk a fenyőlécünket, ugye a megfelelő helyig, akkor utána szépen faragasztóval végig kell menni mindkét oldalon, és egy kis fogpiszkálóval elkezdve faragasztóval, ez fontos. És akkor most be lehet helyezni a Chester tokot, ugye ide fog kerülni, egyszer, ez forgatva, hogyha le van sorjázva, akkor be lehet tolni. Beraktuk az alumíniumot, ezt majd a végén ciánakrilláttal ide lehet folyatni, és akkor avval megfogatni, illetve van ez a kis alumínium, ami idáig fog menni, de ezt majd berakhatjuk a legvégén, amikor felraktuk ugye ezen keresztül fog bemenni, ezt majd ráérünk akkor felrakni, és akkor most fölillesztjük a kilépőjelt, ugyanúgy ragasztóval, de mint mindig szárazon kipróbáljuk, hogy mindenhol stimmel-e. És ugye ezt meg kell úgy föl kell rakni, hogy ez egyenes legyen. Így. Tehát ez így néz ki. Raktuk. Akkor oldalról próbáljunk meggyőződni róla, hogy ez egyenesen áll, ne fölfele, lefele, középen álljon, ne kelljen sokat csiszolni belőle. Ugye a kilépők azok szintén a tetején vannak, és akkor most jön a belépő, amit szintén ide fölragasztunk. Tehát fölragasztottuk a belépőt, itt a balzát és a réteget egy kis ragasztószalaggal összefogtam, vagy gombostűvel, és akkor megvárjuk, amíg megköt, addig ide fölrakhatjuk. Ha van híg ciánotok, akkor híggal. Nekem ez a kicsit sűrűbb van. Ide fogatom a föltartóhoz. És akkor esetleg el lehet húzni, hogy belemenjen oda a résbe. Így. És akkor az már ott fixen marad. Megvárjuk, amíg megköt. És föl fogjuk tenni a V2 alkatrészt, illetve össze kell ragasztani előtte. Nyilván a balzát meg a rétegeltet, és a rétegelt része van befelé, bocsánat. Tehát a rétegelt része van befelé, ez így fog majd kinézni, és megmutatom így rétegekbe, így, és ugye ezen van a balza fölragasztva. Csak előtte ragasszuk össze. Ezt a vékony modellezős rétegelt lemeznek a talpait mindenképpen csiszoljátok le, mert nem fog oda ragadni. Jó, csak annyira, hogy a korom eltűnjön nagyjából. A V2-t ellenőrzitek, hogy minden vonalon van-e. Először szárazon, hogy fölmegy a helyére. Látjuk, hogy itt minden stimmel, akkor lehet fölragasztani. És hogyha az megvan, akkor utána pedig beillesztjük ide ezeket a Chester tokokat szintén. Így. Ugye azért vágtam idáig, mert itt már útba lenne. De hogyha nem odáig vágjátok és végig megy, úgyis jó. És akkor berakjuk ide a másik oldalra is. Tehát látjátok, kész van, az alumíniumok be vannak rakva, így elmegy ide a végéig. És akkor ezt is megküldjük egy kis ciánnal. Megcsináljuk a másik oldalt, megvárjuk, amíg megköt, illetve ide
A videóban majd látni fogjátok, a végében én tetszem egy kis áthidalót fenyőlécből, tehát innétől ide, így, hogy az is merevítsen, de ez már részletkérdés. Tehát mielőtt beragasztanátok véglegesen, ugye le van vágva, le van sorjázva, bedugjátok a kis karbonokat, minden karbont betesztek a helyére, hogy tudjon igazodni, amíg száraz, és tud lötyögni. Óvatosan nagyon, hogy ne törjön össze semmi. Ez is ide megy. Látjátok, itt nálam már van valami kis eltérés, de így. Be fogok mindent a helyére tolni, és akkor lehet ciánakrillettel beragasztani mindent a helyére. Ez a kis alumínium, illetve Chester azért van ilyen magasan, hogy minél nagyobbat tudjon mozdulni, mert ugye beleütközne a karbonba. Azért megpróbálom még, itt látom, hogy van egy kis hiba, 1 mm-rel majd lejjebb rakni, végleges verziónál. A lényeg, hogy mindenben van a helyén, akkor lehet az alumíniumokat véglegesíteni. Következő lépésként megmutatom, hova van beragasztva ez a kis betét, ez a VV jelű alkatrész, ebből 2 van, egy rétegelt, meg egy balza. Balza azért kell ugye, hogy össze tudjuk majd csiszolni. Ez azt hivatott szolgálni ez a kis alkatrész, hogy mikor össze van rakva majd a modellünk, tehát a viszintes vezérsík, ezen a kis lukon keresztül, tehát fúrni kell majd egy lukat, ez fogja megakadályozni, hogy elcsúszson a Chester, tehát hogy kihúzódjon a vezérsíkunk, tehát arra az oldalra, ahol nem lesz fix, nem ez beragasztva, de azt ugye mutatni fogom majd a végleges összeszerelésnél, oda be fogunk csavarni egy kis csavart, vagy egy sasszeget, de én most ebben az esetben a csavart azt jobban preferálom. Sokkal egyszerűbb történet. Fogjátok a gravír felétek, nézd. Tehát a VV jelű alkatrészből a rétegelt lemez fogjuk ide beragasztani. Ide beragasztjátok. Most ugye kifolyt nekem a ragasztó, majd meg kell sorjáznom. Ezt beragasztottátok így a másik oldalról, ciánakrillettel, meg ragasztóval. Ugye az alumíniumhoz ciánakrillettel tudjátok jól ragasztani. Utána pedig a balza részt meg a tetejére fogjátok tenni, és ott lehet a gravírral, itt szemben nézitek, beállítani, hogy hol kell majd átfúrni körülbelül a anyagot, hogy a karbonnal találkozzon. Tehát ezt beragasztjuk